Sziasztok, Szuli Péter vagyok. A mai videóban egy Sony újdonságot fogunk taglalni. A Sony 3 év után megújította az Alpha 7-es sorozatot, legsikeresebb Alpha 7 3-hoz nyúlt, méghozzá nem is akárhogy. Szóval itt a várva várt Alpha 7 4-es verzió. Na de nézzük a részleteket. Pontosabban közelítsük meg a dolgot az előd modellhez képest, hogy mi változott. A váz például kismértékben pár milliméteres növekedést és ergonomikus javulást idéztek elő, többek közt a fogáson, és immáron teljesen kiajtható az LCD kijelző. Fontos jobbítás, hogy a gombok jobban érezhetőek, azáltal, hogy kijebb dudorodnak a vázból, és jobb a nyomáspontjuk. A vezérlőtárcsák univerzálisabban személyre szabhatóak, és elhelyezésük kismértékben változott. Az új modell javára írható, hogy a kimenetek, például fejhallgató, csatlakozó, töltő, stb. Fedelet tartósabb, és a nyitás-zárás érzet sokkal profibb, mint a régi lifegő gumik. Akinek ilyen volt, tudja, miről beszélek. Amikor nincs obi a vázon, akkor a redőnyzár látható, ami védi a porttól a szenzort, ezt a Sony közkívánatra módosította. És valóban, az én vázam is mindig porosodott, szóval meg tudom erősíteni a dolgot, remélhetőleg ez az újdonság javít a kamera érzékelő porosodásán. A memóriakártyák dupla foglalata is változott, ugyanis az egyes foglalat, ami most már végre felülre került, zárójelbe zárva, CF Express kártyát is fogad. Természetesen továbbra is használható a fényképezőgép két darab SD kártyával. A vázon belül elhelyeztek hőelvezető alkatrészeket a hosszú és energiaigényes videókészítés érdekében. A kereső nézőke felbontása 2,36-ról 3,68 megapixelre nőtt, javítva a képminőséget. A külső LCD monitor felbontása csak igen kis mértékben nőtt, előzővel sem volt semmi probléma, 921.600-ról 1,03 millióra növekedett, és most már érintésérzékeny is a menü. Apropó menürendszer. Nos, ez nagyot fejlődött. Jobban testre szabható, áttekinthetőbb és fotó-videó mód külön kezelhető, ráadásul a beállítási profilok elmenthetőek és más gépnél is alkalmazhatóak, kibővült a fájlszámozás és emberutánzó géphangos segítség is van, a féle hangos help. Az autofókusz pontok száma nőtt 693-ról 759-re, és maga az autofókusz rendszer is javult, mint fotónál, mint videónál. Például a követés funkció plusz a beállíthatóság is jócskán kibővült. A szenzor 24 megapixelről 33 megapixelre nőtt, APS-C üzemmódban 15 millió képponttal gazdálkodhatunk, sorozatfelvételnél maradt a 10 kép per másodperc, de a buffer megnövekedett, azaz sokkal több képet el tud menteni a kamera. A videófunkciók nagyban javultak, de mivel a Clix4Pix egy fotós csatorna, ezzel bővebben nem foglalkoznék, de a CF Express kártya opció eleve eléggé beszédes, hiszen a megnövekedett adatmennyiséget kezelni kell, ez természetesen a videófunkcióra vonatkozik elsősorban. Ára jelenleg ennyi, majdnem kétszer annyiba kerül, mint a 3-as modell. Mi a szubjektív véleményem? Nos, brutális ez a gép, hibátlan. A jót még jobbá tették. Vennék-e ilyet? Ha volna ennyi pénzem egy vázra, és ha nem tapasztaltam volna meg az elmúlt két évben a Mark 3-as képességeit, akkor mindenképpen. Nem is kérdés. De mivel a fejlesztések az amúgy is kiváló kamerát csak még jobbá tették, nem nélkülözhetetlen a csere, jó magam, bőven el vagyok 24 megapixellel és a régi kamera sebességével, minden egyéb képességével, inkább még ma is a 3-ast venném, vagy abból inkább kettő vázat, vagy mondjuk egyet és a maradékból objektíveket, mondjuk a Mark 4-es árán. Szóval mi a végszó? A Sony megint megnövelte az előnyét Miltz fényképezőgép fronton, de videófronton még inkább. Már a kb. Másfél száz obik között válogathatunk, tehát a Canon és Nikon régebbi lencse előnye sem ér fabatkát sem a Sony ellen, hiszen azt a több száz Nikkor vagy Canon obit csak a Bunfordi adapterrel lehet kihasználni, amiről nincs is mit beszélni. Bravo Sony, egy újabb ötös. Nikon és Canon, ülj le fiam egyes. Na jó, csak vicceltem, mindenki azt vegye, ami neki szimpatikus, nem ezen fog múlni. Jöjjön a végszó. A Sony egy tökéletes kamerát tett még tökéletesebbé, jó példa arra, hogy egy jól működő szerkezetet elég csak csiszolgatni, lecserélni alig, ha érdemes. A döntés innentől kezdve tényleg csak pénzügyi, aki megengedheti magának, vegye az újat, akinek marad a 3-as, ő sem fog lemaradni egyetlen jó pillanatról sem, ezt garantálom. Köszönöm, hogy velem voltatok, Isten tartsa meg jó szokásatokat, találkozunk a következő videóban, ami egy objektívről fog szólni, nem meglepő módon. Addig is.
Szevasztok!